Szeretettel köszöntök mindenkit, Klaus Melinda vagyok, és igen, közösségi média specialista, mert hogy alapvetően vállalkozóknak, illetve vállalatoknak ajánlok közösségi média felületeket, platformkezeléseket, eseménymenedzsmenttel foglalkozom, illetve írtam 2 könyvet Facebook, YouTube, Wikipédia és társaik címmel, és ebből érkezett igazándiból egy olyan társadalmi megkeresés, ami most már a munkám egy részét is jelenti, hogy középiskolákba hívnak, illetve hívtak előadni, közösségi média adatvédelemmel kapcsolatban. Környezetünkben én Veszprémben élek, és Veszprém megyében volt már egy pár olyan középiskola, ahol fegyelmi tárgyalás történt Facebookból adódó visszaélések miatt, és ekkor jött igazániból az igény, hogy tanítsuk meg a gyerekeknek azt, hogy hogyan lehet tudatosan kezelni ezeket a közösségi média felületeket. Én most ebben a prezentációban igazándiból néhány olyan alapelemre szeretném felhívni a figyelmet, amit úgy vettem észre, hogy a középiskolások számára érdekes lehet, hasznos lehet, és talán mi sem tudunk mindent, illetve a középiskolásoknál is azt vettem észre, hogy az előadás végén általában mindenkin végigfut a gondolat, hogy akkor ő most hazamegy, és akkor tudatosan átnézi a közösségi média felületeit. Az elsődleges probléma mindig abból adódik egy ilyen előadás során, hogy hiába nagyjából egy életkorba tartozunk, de azért már teljesen más generációk vagyunk, máshogy gondolkodunk. Ők beleszülettek ebbe, digitális benszülöttek, mi meg digitális bevándorlók vagyunk, tehát mi megtanuljuk azt, amit ők igazániból beleszülettek, és már születéstől kezdve használják. Igazániból megoldási módszerként én azt találtam, hogy mivel marketingvezetőként dolgoztam a Pannon Egyetem Gazdaságtudományi Karán 5 évig, kiismertem azokat a szokásokat, marketing eszköztárat, amit mi marketingesek felhasználunk, és legyünk őszinték, ki is használunk a fiatalokkal szemben, és ezeket az oldalát megmutatni a technikáknak, hogy milyen adatokat raknak ők fel, amiket mi aztán kihasználunk, és ezzel egy kicsit nem ijesztgetni őket igazándiból, csak egy kicsit a tudatosságra nevelni őket, hogy megmutatni azt, hogy bizony ezeket az adatokat mi felhasználjuk. És mielőtt a közösségi médiával szoktam foglalkozni, mindig bemutatom azt, hogy az egy tévképzet, hogy csak a közösségi média figyel bennünket, hiszen amint fölmegyünk már az internetre, különböző kukikat, sütiket helyez ránk az internet, és így például a Google is 2 évvel ezelőtt hozta nyilvánosságra, hogy mennyi minden adatot tud rólunk, és információt gyűjt össze rólunk. Ezeket az adatokat meg tudja mindenki nézni a saját profilján, nem teljes részletességgel, hanem a 10 legjellemzőbb témakört, illetve területet gyűjti össze a Google személyes oldalunk kapcsán. Itt például az én profilom látható illusztrációképpen, de mindenkinek van egy személyes Google profilja, és mindenkit ellát a Google egy speciális azonosítóval, itt látható, ilyen számkódokból állunk tulajdonképpen. Ezek a számkódok alatt gyűjtenek össze minden egyes információt rólunk, egyrészt a kereső szokásainkkal kapcsolatban, másrészt pedig a honlap megtekintési szokásainkkal kapcsolatban, és ezzel összefüggésben összefüggéseket, korrelációkat tárnak föl, tehát például mondok egy egyszerű példát, aki női magazinokat olvas, annak 37-es a láb mérete, mert a női magazin olvasása után, hogyha webshopokba bemegy, vásárol, akkor jellemzően ez a legjellemzőbb cipőméret, amit kiválaszt. Tehát ezeket az összefüggéseket elemezzük és figyeljük. De ugyanúgy elemezzük például a keresési szokásokat is. Itt például a kivetített ábrán 2 zenekarnak a keresési tendenciáit szoktam megmutatni, Compact Disco, illetve a Quimby keresettségét. Pirossal látható a Quimby keresettsége, amely 2011 környékén kezdett lefelé menni, tehát kevésbé kerestek rá az emberek, míg a Compact Disco esetében az Eurovíziós Dalfesztivál okozta azt a kimagasló 2 keresettséget. Ez még azt gondolom, hogy nem annyira érdekes, ez olyan mindennapos adat és információ. Az azonban már érdekesebb lehet, hogy mindezt megyeszerűen is meg tudjuk mutatni, és a keresési trendeket a Google kezdetétől kifolyólag, akár időbeli trendek szerint is vizuálisan illusztrálva is meg tudjuk tekinteni. Itt alul látható például, hogy melyik megyében keresnek rá legtöbbször az adott kifejezésre. És nem csak, hogy az adott kifejezésre mennyien keresnek rá, hanem ezzel kapcsolatos összefüggésekre. Így például a letöltés szó nyilvánvalóan azért az elsők között szerepel, illetve az ezzel összefüggő, kapcsolódó kifejezések is. Például egy dalszöveg, vagy
egy érdeklődési kör, az énekes személyére rákeresnek. Ugyanígy úgynevezett érzelemvizsgálatokat lehet végezni. Magyarországon még nem annyira kifejlett az érzelemvizsgálat, hiszen a magyar nyelv sajátosságaiból kifolyólag nagyon összetett és nagyon sok szimbólummal dolgozik a magyar nyelv, de angol nyelvterületen, illetve amerikai kifejezésekre már 100%-os megbízhatósággal lehet kifejezni, illetve keresni dolgokat. Itt mi emiatt leginkább statisztikai kifejezéseket, illetve elemzéseket tudunk végezni. Itt például egy twitteres kutatás eredményei láthatók, hogy miről csiripelnek a diákok, ugye jellemzően az iskolakezdés, és azt is meg tudjuk mondani, hogy mikor használják ezeket a felületeket. Ugye kezdeten a közösségi média használat, illetve itt jelen esetben a Twitter használata a felkeléskor kezdődik 6 óra magasságában, és egészen este 9-ig, 11-ig eltart, amikor pedig meredeken csökken a használata. De nagyon gyorsan felgyorsult ez a világ, ez a legújabb statisztika, azt hiszem augusztusban jött ki, ami bemutatja azt, hogy a különböző közösségi média felületeken hány megosztás történik egyetlen egy perc alatt. Látható például, hogy ha már a LinkedIn szóba került, hogy 11 000 LinkedIn keresés történik egyetlen egy perc alatt. Flickrre 20 millió fotót töltünk fel. 204 millió e-mailt küldünk el 60 másodperc alatt. Azt gondolom, hogy ez hihetetlenül felgyorsult világ lett, hiszen 2 évvel ezelőtt ugyanilyen diagramokon töredékét mutatták ezek az adatok. Tehát ez is egy némileg sokkoló adat. A fiatalok esetében szintén ez is egy augusztusi kutatás eredménye, ahol összehasonlították a fiatalok, illetve a felnőttek közösségi média használatát 5 jellemző platformra kifolyólag. Toronymagasan a Facebook vezet, de azért hozzátenném, hogy itt nagyon sok felületet, például a Foursquare-t sem kutatták, tehát azért ez a kutatás is hagy némi kívánnivalót maga mögött, de mindenek előtt nagyon fontos kiemelni, hogy a Facebook toronymagasan vezet, tehát ezzel a felülettel nagyon tudatosan kell foglalkoznunk. Annál is inkább, hogy ha itt összehasonlítjuk a különböző összefogó közösségi média platformokat, látható, közelre nem hozom ezt a képet, mert így is azt gondolom, hogy sokkoló lesz. A kis négyzetek mutatják, hogy mennyi adatot és információt rejt egy-egy közösségi média felület rólunk, önmagunkról. És itt is látható, hogy szinte az összes mezőben a Facebook megjelenik, azaz nem csak a mi személyes adatainkat, születési dátumunkat, rajongásainkat, érdeklődési körünket, hanem a barátaink, ismerőseink ugyanezen adatait is összegyűjti a többi profillal szemben, ahol mindezeknek csupán töredékét láthatjuk. És ez alapján, és itt van igazándiból a szerepe a munkámnak is, ez alapján tudjuk mi a hirdetéseket, a megjelenéseket komponálni, és eladni termékeket, szolgáltatásokat, mert hogy mindegyik közösségi média felületen igazándiból célzott reklámok vannak. Tehát a Web 2-es érának már vége van, már a Web 3-as érában működünk, Európában, illetve Amerikában, Nyugat-Európában, Amerikában már tudatosak ezek a technikák. Mi magyarok 2 éve ismerkedünk vele, szerintem még ez a folyamat eltart egy darabig, de most már nagyon-nagyon sokan tudatosan célozzák a reklámjaikat, és ennek megfelelően neki az adott személynek szóló hirdetések jelennek meg egyrészt oldalt, másrészt pedig már a hírfolyamban középen is. Ezeket a célzásokat pedig úgy tudjuk megtenni, hogy az adott magánszemély, adott diák, felhasználó megadja az adatait, mégpedig nyilvánosan, vagy nem feltétlenül nyilvánosan, mert hogy marketingesként nem egy adott személy adataival foglalkozunk, hanem globálisan a 16 éves fiatalok, lányok, veszprémi lakosok és társaik vagy szokásait nézzük meg. És ezeket a kedvenceket, hogyha megadják, követnek egy-egy oldalt, ezekre mi rá tudjuk célozni a hirdetéseket, és ez alapján el tudjuk adni az információkat. Érdemes emiatt megnézni mindig a külső profilokat. Van egy olyan funkció a Facebookon, hogy megtekintés mint, hogy külső szemlélő mit lát rólunk ebből kifolyólag. Mert hogy most változtak szeptember 10-én a Facebook promóciós és adatkezelési szabályzatai, és ott most már egyértelműen nyilvánvalóan leírják, hogy nem csupán a hirdetések kapcsán
adja tovább a Facebook az adatokat, hanem minden Facebookon futtatható alkalmazás gazda is jogosult ezekre az adatokra. És ezek az adatok alapvetően elsődlegesen a nyilvános adatok körét érintik, egy-egy személyre vonatkozóan, de természetesen a nem nyilvános adatokat is összefogóan, csoportokra bontottan elérhetők és felhasználhatók. A névjegypanel az a leginformatívabb felület, ahol a legtöbb olyan adatot adnak meg a középiskolások, amiben nem gondolnak bele. Ugye itt legtöbbször e-mail címeket, telefonszámokat, elérhetőségeket tüntetnek fel, ami egyrészt olyan személyek kapcsolatfelvételével is járhat, akit nem szeretne, akár a szülő, vagy akár a diák, de kereskedelmi forgalomba is kerülhetnek ezek az adatok. Tehát ez az elsődleges veszélyforrás. Aztán így előző előadó már beszélt a beállítások fontosságáról, én erről most nem annyira beszélnék. Inkább a Facebookhoz is kapcsolódó, de jellemzően a Foursquare-en megjelenő felületről, mert hogy amikor egy diák használja a különböző közösségi média felületeket, szeretné elmondani azt, hogy hol van jelen. Itt is például, hogy itt vagyunk a hotelban, becsekkinelhetünk, bejelentkezhetünk, és a Foursquare erre kiváló felület, a Facebook Places névű alkalmazást is futtatják, de azért többségében a Foursquare-en vannak jelen, miközben nem is tudnak arról, hogy erre már bűnözői iparág épült, tehát tudatosan figyelik a közösségi média felületeket, hogy mikor, ki, hova jelentkezik be, és erről milyen trendeket lehet megállapítani, mikor, hol tartózkodik az illető, illetve mikor nincs otthon. És ugye a diákok nagyon szeretik a tükörben lefotózott képek elkészítését, és nem is gondolnak bele abba, hogy a háttérben ott egy megjelenő új Xbox, egy új színes tévé, és ez az információ, hogy mikor tartózkodnak otthon, illetve mikor vannak távol az otthonuktól, ez a kettő információ együtt már egy megfelelő információforrás biztosíthat azoknak, akik vissza szeretnének élni ezzel a lehetőséggel. Az első alkalmazást jelentősebb közösségi adatgyűjtő információs bázist, az Extreme Silver nevezetű cég készítette, Mi az Indián neve címmel. Erre részben azt gondolom, hogy büszkék is lehetünk, mert ezután terjedtek el a Facebookon az úgynevezett okleveles alkalmazások, és ez magyar névhez fűződik. Másrészt pedig azt gondolom, hogy etikai, illetve erkölcsi aggályok, kérdések is felmerülnek ezzel kapcsolatban, mert hogy egy-egy alkalmazás futtatásával akármilyen játékot szeretnénk, nyereményt szeretnénk készhez venni, iPhone-t megnyerni, hozzáadást adunk egy oldal rajongásához. És ezekhez az alkalmazásokhoz bármilyen játék, vagy bármilyen nyereményjáték futtatásakor bizony engedélyt ad a felhasználó, és az a tapasztalatom, hogy a középiskolások többsége nem mindig olvassa végig ezeket. Erre nagyon egyszerű trükköt szoktam mindig mondani, hogy elegendő megnézni, hogy hány felsorolást tartalmaz ez az engedélykérő ív. Ha 3-nál többet, akkor már gyanakodjunk, mert alapesetben 2-3 olyan adat elegendő egy-egy játék vagy alkalmazás futtatásához, ami a játék működéséhez elegendő. Alkalmazásbeállításokat hátul mindenki meg tudja tenni, és mindenki körbe tud nézni, hogy hány alkalmazást futtat a háttérben, mert hogy szintén szeptember 10-ével már a Facebook úgy is adatokat gyűjt rólunk, hogyha nem aktívan használjuk a Facebookot, csupán a háttérben fut. Gondoljunk bele, ki az, aki állandóan kijelentkezik a Facebookról. Hát szerintem a többségünkről ez nem mondható el, állandóan ott dübörög a háttérben, még akkor is, hogyha bezártuk a böngészőfelületet, de mégis gyűjt rólunk adatokat. Hát most már érdemes ezeket körbenézni, és például számomra is megdöbbentő volt, pedig én használom munkára is ezt a felületet, nagyon-nagyon sok alkalmazást futtatok, hogy például 590 alkalmazás fut nálam is. Igen. És egy átlagos felhasználónál általában 200-300 alkalmazás, az teljesen normális. Hát itt az idő rövidsége miatt csupán néhány ilyen felvillantó gondolatot tudtam elmondani, de amiről még szoktam beszélni, az általában a halálesetek kérdése. Ugye Bándi Kata esetében is még 2 hétig forgott Facebookon az ő fényképe, hogy keressük, találjuk meg, miközben mi már tudtuk, felnőttek a hírekben, bemondták, hogy sajnos meghalt a Kata. De ugyanígy
a nyomj egy lájkot és megírom típusú játékoknak a hálózatgyűjtési modelljéről is szoktam beszélni, hogy ezek miért működnek, miért használjuk mi marketingesek ezeket, illetve hogyan tudjuk megelőzni az olyan problémákat, akár a cyberbullying, a sexting témakörében történő felmerülő problémákat, hogyan tudjuk leállítani ezeket a zaklatásokat, mert hogy nem csupán gyerekek esetében, hanem nagyon sokszor felnőttek esetében is találkozom olyannal, hogy megriadva kérdezi, hogy hogyan tudja leállítani ezeket, és hogyha mi felnőttek nem tudjuk informálni a diákot, gyereket erről, akkor hogyan várhatjuk el, hogy ő megvédje magát. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna elmondani, hogyha bárkinek bármilyen kérdése van, majd az előadások végén felteheti. Köszönöm.